A művész semmi látomást nem ábrázol, mégis láttat különös sejtemeket azáltal, hogy úgy rakja össze a képeket, hogy a valóság látványa mögül kidédelgeti a tudatalatti érzelmeket. Rajzain klasszikusan, érzékletesen ábrázolja a valóságot, nem tesz hozzá semmit, mégis érzékelteti a valóság mögötti szellemi tartalmakat is, voltaképpen eszköz nélkül. Így fogalmaz Fenekovács Lászlóról, egyik grafikus művész kollégája. Fenekovács László grafikus művész. A 80-as évek közepétől publikál és állít ki szatirikus sajtógrafikákat. A Cox műhely egyik alapító tagja. De tényleg Fenekovács? Kovács László, még tele van a telefonkönyv, és valamit kellett hozzátenni, és egyszer volt egy kiállításom, és egy festőművész barátom nyitotta meg. És én nekem nem tetszett, ahogy ő megnyitotta a kiállítást, és dühös voltam, egyébként oktalanul később rájöttem. Tehát a fenébe is, a rohadt tetszett, minden eszembe jutott ilyen nem pozitív dolog. És ezt hogy sikerült ott összekapcsolni a nevemben, azt nem tudom, pedig ez a lényeg. És aztán először a nyilvánosság előtt a Hócipő című újságban kezdtem el így a nyilvánosság előtt megjelenni. Ez a kettőség egész életében kíséri, például a pályaválasztásban. Eleinte műszakinak indult. Miután egy ilyenfajta emberbe, aki hát végül is rajzoló lesz, vagy grafikus lesz, vagy képzőművész lesz, ebben mindig benne van, bennem is mindig ott volt a rajzolgatás, a firkálgatás, és aztán egyszer csak elhatároztam. Egyszer valami helyezést értem el valami karikatúra pályázaton, amit véletlenül... Igen, és akkor rájöttem, hogy nem elég saját magamtól, rájöttem, hogy nem elég, amit tudok, és akkor elmentem a főutcába, akkor még működött a Ferenczy István képzőművészkör, és akkor én ott szedtem föl lényegében azt, amit tudok. A grafikusi pályán 78-tól vagyok. És 81? 81-től teljesen független és szabad. Én tudom a szituációt, a helyszínt is, nagyjából az időpontot is be tudnám lőni, amikor ilyen megvilágosodásszerűen rájöttem, hogy nincs visszaút. Én most már ezt fogom csinálni. Képei ravaszul naívak. Humorának egyik kulcsa, hogy a jól ismert dolgokat szokatlan összefüggésben helyezi el. Ma a Hócipőnek dolgozik a legtöbbet, de első komolyabb sajtó megbízója az Új Tükör volt. A művészeti vezetője akkor a Kaján Tibor volt. És besétáltam hozzá egy papírrajzzal, hogy a könyvben meg van írva. Hónap alatt a rajz, senki, semmi sógor, semmi pártkapcsolat, semmi. Bementem, és akkor a Kaján Tibor megnézegette a rajzaimat, és azt mondta, hogy nincs itt semmi probléma, illusztrált már? Mondom, még nem. Akkor benyúlt a fiókba, kivett egy kéziratos novellát, és akkor hát ezt csinálja meg. Marha boldog voltam. És aztán ott rajzoltam, publikáltam az Új Tükörbe, majdnem 3 évet, és közben meg ugye, hát úgy néz ki, hogy fölfigyeltek, mert elkezdett csörögni a telefon, és akkor kerestek innen is, kerestek onnan is, és volt egy időpont, amikor összesen 7 lapnak dolgoztam. Here's a little song I wrote, you might want to sing it note for note. Annyi ötletem, annyi minden nyüzsög a fejemben, amit cetlikre le vannak írva, amiket majd meg kell csinálni, és évek óta ott állnak, és tudom, hogy nem lesz megcsinálva, mert az ember ki is növi a témát. Tehát azt mondom, a fejembe él valami, közben eltelik 3 év, oda le van írva, és akkor azt mondom, hogy hát ez ma már nem érdekel. Ez az egyik legszebb művem. Nekem eszembe jutott a pénz, a cipzár, a zseb, vagy hát szóval ezek a kicsi zsebek, amik tudom, hogy gombjuk, de mégiscsak zseb, és ki van nyitva, be van csukva. Eszembe jutott a jólét, tehát a pénz meg a jólét, mert hogy belefért, nem fért, hízott, nem hízott. Döbrögi úr, igen. Tehát, hogy ő rá emlékeztet nagyon, de a disznót is gondolhatom mögé. Annyira elöntött minket a kép mint olyan. Tehát ezt tudomásul kell venni, hogy a képi világnak ez a része, amit rajzolásnak, festésnek, mondjuk szobrászatnak hívunk, ez egészen minimális helyre
fog és máhúzódott vissza. Ez fejleszti, továbbfejleszti önöket, és újabb inspirációt ad, vagy pedig kiszorulnak valahova, és ott csinálják ugyanazt, amit 20 évvel ezelőtt is? Hát ha valaki ugyanazt csinálja, mint 20 évvel ezelőtt, az nem jó. Ha valakinek a művein keresztül a személyisége nem fogja meg a nézőt, akkor az lehet bármekkora zseni, nem lesz sikeres. Nem véletlenül nem keverjük össze Leonardot Michelangeloval vagy Raffaelloval, mert más sugárzik belőle. A személyisége sugárzik belőle. És akkor a képzőművészet ezt redukálta ezt a dolgot, egészen odáig egyébként nekem nem is nagyon tetszik minden, amit a modern képzőművészet csinál, de redukálta ezt a dolgot, hogy akkor mindegy, hogy mit festünk, mert úgyis a személyiség jön át, és ebben nagyon-nagyon sok igazság van. De egy másik kérdés, hogy aztán ez a dolog ma már odáig el van fajulva, hogy úgy mondjam, amiben meg azt sugárzik, hogy a gyerekek idegenek valamit, aztán ez marha modern lesz. Ez egész látásmódon szatirikus, tehát miközben én azt mondom, hogy senkit nem sértve, hogy én nem vagyok karikatúrista, de mindenképpen groteszk és szürreális és mit mondod? Szatirikus? Igen. Igen. Ez belőlem fakad. Én minden nap csinálom, és nem kényszerből, hanem azért, mert nem akarok nagy szavakat, meg tudja, hogy nem tudok drámázni, de ez az életem. Fenekovács László képeit nézegetve egy okos, jóhumorú, érzékeny, barátságos és erotikára nyitott személyiséget fedezhetünk fel. Ezt a képét 2001-ben a Műcsarnokban, 1,5 méteres átmérőjű nagyságban, fekete-fehérben állították ki. El tudják képzelni a hatást?